készítünk egy reggelit. Ez egy műzli lesz, amiről az előbb beszéltünk, hogy nem csak a különböző pelyhek léteznek, amiket készen lehet kapni mindenféle csokis, meg finomabbnál finomabb ízesítésekbe, hanem egyéb más is. Ez egy gabona keverék, mindenféle zab és búza és árpapehely van benne. Ez egy cukros műzli, ez a kakuktojás igazából az egészbe, de az élvezeti értékét ez fogja egy kicsit nekünk növelni. És van még itt egy ilyen búzacsíránk, amiket még belerakhatunk. Ebből fogunk összeállítani kis tálkába. Ebbe az a jó esetleg, hogy a gyermeket be lehet vonni az ételkészítésbe, mert saját magának, hogyha már elég idős hozzá, saját magának ezeket a dolgokat ki tudja porciózni, hogyha van hozzá. Ebből mondjuk rakunk egy ilyen kicsit, ebből is egy kanálkával, és ebből is rakunk hozzá. Ami van még, egy banán. Ezt gyorsan meghámozom, és fölvágom ilyen kis kockákra. Ez egy sima naturjoghurt, amit rá fogok önteni, viszont a pelyhek miatt ez nem árt, hogyha áll egy kicsit. Tehát össze kell keverni, és állni hagyni. Ez valószínűleg a édes alapműzling, és a banán miatt ez elég édes lesz a gyereknek is, és nem fogja kitúrni a tányérjából. Még egy kis joghurtot. Hozzátenném, hogy azért ez egy viszonylag nagy adag, tehát ez 2-3 gyereknek, ilyenkorú gyermeknek azért ez elég, talán még az anyukának is jut belőle azért. És nagyon-nagyon tápláló, tehát nagyon-nagyon jól lakik vele a gyerek.